December 26-án az ortodox világ különleges ünnepi hangulatba burkolózik, amikor az egyház megemlékezik az egyik legelismertebb mennyei hírnök, Gábriel arkangyalról. Ez a nap mély spirituális jelentéssel bír, és ősi hagyományok övezik, amelyek évszázadok óta generációról generációra öröklődnek. A népi naptárban ez az ünnep a Gábriel Stepan napnevet kapta. Mivel az ortodox egyház az arkangyal Gábriel emlékével egyidejűleg tiszteleg a tiszteletreméltó Stefán Savaita előtt is. Őszeink egyesítették ezeket a szenteket a népi tudatban, és minden gabonamező és mezőgazdasági munka mennyei védőszentjeinek tartották őket. Éppen ezért december 26-a a betakarítással kapcsolatos különleges rituálék és szertartások napjává vált. Az első napsugarakkal a paraszti családok felkészültek az év legfontosabb napjára, a betakarítás kezdetére. Úgy tartották, hogy ezen a szent napon maga Gábriel arkangyal száll le a mennyből, és láthatatlanul járja a gabonamezőket, minden kalászt megáldva isteni erejével. Az idősek azt mesélték, hogy ha hajnalban figyelmesen hallgatják a kalászok susogását, hallani lehet a mennyei hírnök lépteit, aki bejárja a mezőket és különleges energiával ruházza fel őket. A betakarítás megkezdése előtt az egész család összegyűlt a házi ikonostas előtt, és buzgó imákat mondott a Szent Szűz Máriának. A nők könnyes szemmel kérték az istenszülőt, hogy adjon erőt a munkásoknak, hogy az őszi esők előtt be tudják gyűjteni az egész termést. Ez az ima nem csupán rituálé volt, hanem a lélek őszinte fordulata a mennyei erőkhöz. Hiszen az egész család élete a közelgő télen a terméstől függött. Különleges jelentőséget kapott ezen a napon az első rozs kévéje, amely éppen december 26-ra érett meg. Az ősi hagyomány szerint a legidősebb nőnek a családban, a nagymamának vagy az anyának járt a jog, hogy levágja ezt az első kévét. Ezt különleges ünnepélyességgel kellett megtennie, miközben szent szavakat mondott, hálát adva az égnek a megadott termésért. Az első kévé levágása után azonnal egy csodálatos átadási rituálé következett. A legidősebb nő ünnepélyesen átadta a kévét a család hajadon lányainak, akiknek színes szalagokkal kellett díszíteniük, amelyeket a saját copzaikból vettek le. Ez a szertartás szimbolizálta az életerő átadását generációról generációra és a fiatal lányok jövőbeli boldogságára vonatkozó reményt. A szalagokkal díszített kévét az egész család által énekelt régi dalok kíséretében vitték haza. Ez egy igazi ünnepélyes felvonulás volt, amelyben még a kisgyerekek is részt vettek. A dalok a földanyáról, a parasztok munkájáról és az isteni segítség reményéről szóltak. Otthon az első kévét a vörös sarokban, az ikonok mellé tették, ahol a következő termésig kellett állnia. Őszeink hittek abban, hogy ez az első kévé valóban csodatévő tulajdonságokkal rendelkezik. Magjai gyógyíthatták a legsúlyosabb betegségeket, mind az embereket, mind a házi állatokat. Ha valaki megbetegedett a családban, az első kévéből készült magokból különleges főzetet készítettek, amelyet szent gyógyszernek tartottak. A megbetegedett állatokat is etették ezekkel a magokkal, hisztek gyógyító erejükben. Gábriel arkangyal napján a háziasszonyok különleges kenyeret sütöttek, amely formájában a kenyérkalászra emlékeztetett. Ezt a kenyeret csak a családtagok ehettek, és még a legkisebb morzsákat sem dobták ki, hanem gondosan összeszedték és egész évben az apkásába keverték. Úgy tartották, hogy minden morzsa ilyen kenyérből az arkangyal áldását hordozza magában, és egészséget hoz annak, aki megeszi. December végére a parasztok, akik kora reggeltől késő estig a mezőn dolgoztak, erős fáradtságot éreztek. A hátfájás, a fejfájás és az általános kimerültség a nehéz munka állandó kísérői voltak. De a bölcsősök tudták, hogyan lehet megszabadulni ezektől a bajoktól. Gábriel napján a nők különleges gyógyító öveket és koszorúkat fontak mezei gyógynövényekből és kalászokból, amelyeket aztán aratás idején viseltek. Ezek az övek nem csak enyhítették a fizikai szenvedéseket, hanem megvédíték a rossz szemtől és a gonosz szellemektől is. Egy csodálatos hagyomány létezett december 25-ről 26-ra virradó éjszakán. Alvás friss rozsszalmán. A családok erre a célra kifejezetten frissen kaszált szalmát készítettek elő,
és azt közvetlenül a házban terítették szét. Hitték, hogy egy ilyen alvás megszabadít minden betegségtől, amely az év során felhalmozódott, és erőt ad a közelgő munkákhoz. Különös figyelmet fordítottak ezen a napon a mező szellemének, a titokzatos mező szellemének, aki a népi hiedelmek szerint segíthette vagy árthatott a termésnek. Ez a láthatatlan mezők őrzője tiszteletteljes bánásmódot és ajándékokat követelt magának. Az első barászdánál egy tányér friss tejet és friss kenyeret hagytak, az utolsónál pedig bőségesen vajjal ízesített zapkását. Szilárd meggyőződés volt, hogy ha elfelejtik ezt a rituálét, a mezőszellem rettenetesen megharagszik. Akkor valódi csapásokat fog okozni, összekeveri a különböző növények veteményeit, elrohasztja a magokat közvetlenül a kalászokban, vagy káros rovarokat küld a mezőkre. Ezért még a legszegényebb parasztok sem fukarkodtak a mezőőrnek való áldozattal, mert tudták, hogy a spórolás teljes terméskieséssel járhat. Ezen a szent napon számos, a szinokoszhoz kapcsolódó rituálét hajtottak végre. A nők különleges varázsszavakkal fordultak a Szűz Máriához, segítségét és védelmét kérve. Ezeket az imákat mély hitből és őszinteségből mondták. Hiszen minden család tudta, hogy jólétük a mennyei erők kegyelmétől függ. Az egyház ezen a napon nem csak az arkangyal Gábriel emlékét ünnepli, hanem a Szent Szűz Mária közbenjárását is dicsőíti. A hívők különleges szent imát mondanak Isten anyjának, abban a hitben, hogy ő áldást és védelmet hoz az egész évre. Gábriel arkangyal különleges helyet foglal el a mennyei erők között. Ő volt az egyik első angyal, akit a mindenható még az ember teremtése előtt teremtett. Ennek a fenséges arkangyalnak a fő küldetése az, hogy az embereknek átadja az isteni parancsolatokat, és a tévejgő lelkeket az igazság útjára vezesse. Éppen ezért december 26-án különösen buzgón imádkoznak arkangyal Gábrielhez, kérve tőle a lelki megvilágosodást és a bűnök bocsánatát. Sok hívő fordul az arkangyalhoz segítségért nehéz élethelyzetekben, hiszve közbenjárásában a mindenható előtt. Úgy tartják, hogy az ő emléknapján elmondott őszinte ima különleges erővel bír, és biztosan meghallgatásra talál. Az arkangyal Gábriellel együtt ezen a napon különösen tisztelik a közbenjáró Szűz Máriát is. A hívők összegyűlnek az istenszülő ikonjai előtt, és különleges szent imákat mondanak. Egy ősi legenda szerint, ha az arkangyal Gábriel napján egy bizonyos imát mondanak Szűz Máriának, akkor az emberre minden bűne megbocsátást nyer, és isteni áldást kap. Az ilyen ima után az ember életében fényes időszak következik. A szerencse kíséri minden vállalkozását. A családban béke és harmónia uralkodik, és a szeretet tölti be a háztartás tagjainak szívét. Sokan tanúskodtak a csodálatos változásokról, amelyek életükben bekövetkeztek, miután őszinte imát mondtak ezen a szent napon. De az arkangyal Gábriel napja különleges korlátozásokat is rónak a hívőkre. A nap szentsége megköveteli az emberektől, hogy gondolatokban és cselekedetekben különösen tiszták legyenek. Ezen a napon kategorikusan tilos káromkodni, durván viselkedni a környezettel vagy veszekedni. Minden kimondott szónak megfontoltnak és jónak kell lennie. Szigorúan tilos másokat megbántani, bárkinek is ártani vagy megtéveszteni. Gábriel arkangyal, mint az igazság hírnöke, különösen nem tűri a hazugságot és a csalást. Aki mer hazudni ezen a szent napon, komoly bajba kerülhet. Gábriel arkangyal napján nem szabad testi örömöknek hódolni és különféle csábításoknak engedni. Ezt a napot a lelki megtisztulásnak és az imádkozásnak kell szentelni. Tilos pénzt kölcsönkérni vagy éppen kölcsönadni másoknak. Úgy tartják, hogy a pénzügyi tranzakciók ezen a napon szerencsétlenséget hozhatnak. Különösen fontos tartózkodni az irigységtől és a sértődéstől. A fekete érzések ezen a világos napon komolyan károsíthatják az ember lelkét és eltaszíthatják tőle az isteni kegyelmet. Ehelyett inkább a szeretetet, a megbocsátást és a hálát kell ápolni a szívünkben. A december 26-i népi babonák segítették őszeinket az időjárás előrejelzésében és a mezőgazdasági munkák tervezésében. Ha ezen a napon a víztározón meg lehetett figyelni, ahogy a halak farkukkal csapkodják a vizet,
az biztos jele volt annak, hogy a jó idő még sokáig kitart. A népi hiedelmek szerint a halak érzik a rossz idő közelettét, és viselkedésükkel figyelmeztetik erre az embereket. Amikor a varjak elkezdtek csapatba gyűlni, az azt jelentette, hogy korai és hideg ősz lesz. Ezek a bölcs madarak elsőként érzik a hideg közelettét, és elkezdik a felkészülést a hosszú útra. Ha viszont az utcán még mindig meleg, napos idő volt, akkor késői őszre lehetett számítani, és a meleg sokáig megmaradt. Voltak ennél komolyabb figyelmeztetések is, amelyek ehhez a naphoz kapcsolódtak. Rendkívül veszélyesnek tartották a gondatlanságot és a figyelmetlenséget, különösen a ház küszöbén átlépve. Ha valaki ezen a napon megbotlik, az nagy bajt hozhat rá az üzleti életben. Különösen veszélyesnek tartották ezt a babonát azok számára, akik az Arkangyal Gábriel napjára fontos üzleti találkozókat, üzletkötéseket vagy más komoly üzleti eseményeket terveztek. A bölcs emberek inkább más napra halasztották ezeket a dolgokat, nem akarták kockáztatni jólétüket. Szigorúan tilos volt ezen a napon fösvénységet és kapzsiságot tanúsítani. Aki megszegte ezt a tilalmat, örökre elveszíthette vagyonát és szerencséjét. Éppen ellenkezőleg, nagylelkűnek kellett lenni és megosztani másokkal. A háziasszonyok különböző töltelékkel töltött piteket sütöttek és osztogatták szomszédjaiknak. A templomba vitték a gyülekezet tagjainak, valamint alamizsnát adtak a szegényeknek és rászorulóknak. Kategorikusan tilos volt megtagadni a segítséget azoknak, akik kérték. Úgy tartották, hogy aki megtagadja a segítséget Gábriel arkangyal napján, hamarosan maga is olyan helyzetbe kerül, amikor szüksége lesz valaki támogatására. És nem biztos, hogy egy ilyen megtagadás után valaki a segítségére siet majd a nehéz pillanatban. Különleges korlátozások vonatkoztak a hajadon lányokra. Nekik kategorikusan tilos volt bárkinek is beszélniük az előző napon történt randevújukról a szerelmükkel. Egy ősi babona szerint az ilyen fecsegés oda vezethetett, hogy ez a randevú az utolsó lesz, még akkor is, ha a pár már régóta együtt volt, és semmi nem utalt a szakításra. A bölcsnők azt tanácsolták a fiatal lányoknak, hogy ne beszéljenek arról, mi történt a fiúval való találkozásuk során, hogy ne rontsák el a kialakulóban lévő érzéseket és ne tegyék tönkre a lehetséges boldogságot. Úgy tartották, hogy a szerelem ezen a szent napon különösen sebezhető a rossz szem és a rossz indulatú pletykák számára. Egy másik érdekes hagyomány a közös étkezésekre vonatkozott. December 26-án nem lehetett két vagy több ember egyszerre leülni a sarokasztalhoz. Ez a veszekedés és a konfliktusok biztos előjele volt. Ha a házban nem volt kerek asztal, a háziasszonyok bármilyen kerek tárgyat tettek a szokásos asztal sarkaira, tányérokat, tálakat vagy akár egyszerűen kerek kavicsokat. Úgy tartották, hogy ez az óvintézkedés segít elkerülni a konfliktusokat. Ha mégis veszekedés alakul ki, akkor ennek a rituálénak köszönhetően gyorsan békés úton megoldódik, anélkül, hogy komoly következményekkel járna az emberek közötti kapcsolatokra. Ezen a különleges napon ünneplik névnapjukat azok, akiknek a nevük Gavriil, Markian, Stefan vagy Stepan, valamint Julien. Úgy tartják, hogy azok, akik december 26-án születtek, különleges áldást kapnak Gábriel arkangyaltól, és soha nem fogják megtapasztalni az igazi szükséget és szegénységet. Gábriel arkangyal a keresztény hagyományban az egyik 7 fő angyalként ismert, akik közvetlenül a mindenhatónak szolgálnak. A Szentírásban többször is említik, mint isteni hírnököt, aki az embereknek Isten legfontosabb üzenetét hozza. A leghíresebb esemény, amely ehhez az arkangyalhoz kapcsolódik, a megtestesülés volt, amikor Gábriel közölte Szűz Máriával az örömhírt, hogy fia születik Istennek. Ezért a nagy boldogasszony ünnepe utáni napon a templomban különleges imádkozási gyűlést tartanak az arkangyal tiszteletére, aki ezt az örömhírt hozta az egész emberiségnek. A hívők különös áhítattal emlékeznek erre a pillanatra, és hálát adnak Gábriel arkangyalnak szolgálatáért. Mit nem szabad még feltétlenül tenni ezen a szent napon? Először is, nem szabad kabzsi lenni, megváltást keresni. Az ideális módja annak, hogy gazdagságot és szerencsét vonzunk az életünkbe, a sütemények sütése vagy bőséges ételek elkészítése,
majd azok megosztása a közelünkben élőkkel, különösen a szegényekkel és rászorulókkal. Ha lehetséges, segíteni kell azoknak, akiknek valóban szükségük van rá. Nem szabad kabzsi lenni és megtagadni a segítséget, különösen, ha közvetlenül kérik. A nagylelkűség ezen a napon biztosan meg fog térülni a jövőben. Szigorúan tilos bárkit is megtéveszteni. Legyünk maximálisan őszinték, mind magunkkal, mind a hozzánk közel álló emberekkel szemben. Gábriel arkangyal, mint az igazság hírnöke, különösen nem tűri a hazugságot, és szigorúan büntetheti a csalást. Kategorikusan tilos pénzt kölcsönkérni vagy éppen ellenkezőleg, másoknak kölcsönadni. Ha valakinek már vannak tartozásai, jobb, ha megpróbálja azokat az ünnep előtt rendezni, különben egész évben pénzügyi problémákkal kell szembenéznie. Ezen a napon nem szabad veszekedni és konfliktusba keveredni a környezettel. December 26-án nem érdemes vitákat kezdeményezni és tisztázni a viszonyokat, mert ez hosszú távú romláshoz vezethet a közeli emberekkel való kapcsolatokban. Még ha valamilyen ellentétek is felmerülnek, meg kell próbálni azokat békés úton, kiabálás és kölcsönös vádaskodás nélkül megoldani. A nap időjárási jelenségei is nagy jelentőséggel bírtak őszeink számára. Ha december 26-án száraz, tiszta idő volt, akkor az ősz is meleg és hosszú ígérkezett. Ha eső esett, fennállt a veszély, hogy a termés károsodhat vagy akár el is pusztulhat. A gomba bőséges termése szúnyogok és maszkárok invázióját jelezte Sztepan napján. A népi jelek szerint jó időre lehetett számítani, ha a méhek aktívan repültek haza a mezőkről, nektárral és pollenrel megrakodva. A bőséges rozstermés ugyanolyan bőséges málna termést jósolt az erdőkben. Ha a felhők színe a nap folyamán megváltozott, akkor változékony időjárásra lehetett számítani a következő napokban. Az elhúzódó esőzések ezen a napon rossz termést és éhező telet ígértek. A késő őszre a föld felett alacsonyan repülő fecskék utaltak. A jó, állandó időt a halak jelezték, amelyek farkukkal csapkodták a vizet a folyókban és tavakban. Az ősi babonák szerint, ha december 26-án beértek a rozsda, akkor eljött az ideje, hogy az erdőbe menjenek gombászni, mert a gombák éppen akkor értek be. Gábriel arkangyal napján az emberek különösen figyelmesen hallgatták a különböző hangokat, főleg a kéményben hallható dübörgést. A népben az a hiedelem él, hogy ezen a szent napon a meghalt ősök lelkei lejönnek a földre, hogy meglátogassák szülőházaikat, és hangos hangjukkal jelzik az élőknek jelenlétüket. Ha ilyen hangokat hallottak, 3-szor keresztet vetettek, és az asztalra tettek egy plusz terítéket a láthatatlan vendég számára, mellé pedig egy pohárkát, amelyet egy darab friss kenyérrel fedtek le. Úgy tartották, hogy ez a vendégszeretet az ősök áldását hozza és megvédi a házat minden bajtól. Ha december 26-án pillangó repült be a házba, azt nagyon jó jelnek tartották, amely gyors szerencsét és jólétet jósolt. A pillangót nem lehetett elkergetni vagy megölni. Meg kellett várni, amíg magától elrepül, magával viszve minden bajt és kellemetlenséget. 3-szor megbotlani a ház küszöbén átlépve nagyon rossz előjelnek számított. Egy ilyen esemény komoly bajokat jósolt. Ezért annak, akivel ez történt, azt tanácsolták, hogy aznap inkább maradjon otthon, és ne vállaljon semmilyen fontos teendőt. Szilárd meggyőződés volt, hogy aki Gavriil napján született, soha nem fogja megtapasztalni az igazi szegénységet és nélkülözést. Az ilyen emberek a néphit szerint az arkangyal különleges védelme alatt állnak, és nehéz helyzetekben mindig számíthatnak a segítségére. Ezen a napon különösen erős varázslatot hajtottak végre a barátság és a megbékélés érdekében. Ha valaki veszekedés miatt aggódott egy közeli barátjával, és semmiképpen sem tudta helyrehozni a kapcsolatot, akkor Sztepan napján az Istenanyja ikon elé kellett állnia, egy csipet sót a kezébe venni, és különleges szavakat mondani. A varázslat így hangzott: mi, Isten szolgája, név, együtt ettünk sót, sok mindenen mentünk keresztül együtt. Istenanyja, segíts, tedd úgy, hogy minden sérelmet elfelejteszünk, hogy béke költözzön lelkünkbe, és a harag örökre eltűnjön belőlük. Miután kimondták ezeket a szavakat,
A megvarázsolt só egy részét titokban a sértett ember küszöbére kellett dobni, egy részét pedig a saját étel elkészítéséhez kellett felhasználni. Hitték, hogy ez a rituálé biztosan segít helyreállítani a baráti kapcsolatokat, és békét hoz a veszekedő emberek szívébe. Sokan tanúskodtak arról, hogy ennek a varázslatnak a végrehajtása után még a legsúlyosabb konfliktusok is a legcsodálatosabb módon oldódtak meg. Csodálatos történetek terjedtek szájról szájra az Arkangyal Gábriel napján történt csodákról. Az idősebbek arról meséltek, hogy a meddőnők, akik ezen a napon őszintén imádkoztak, egy év múlva a rég várt csecsemőket tartották a karjukban. A betegek, akiket az orvosok reménytelennek tartottak, felkeltek az ágyból és teljes egészségre tettek szert. A kereskedők, akik az ünnep előtti évben tönkrementek, a következő évre gazdag kereskedőkké váltak. Különleges jelentőséget tulajdonítottak ezen a napon a templomban megszentelt víznek. Ezt a vizet egész évben a legnagyobb szentségként őrizték. Azzal locsolták meg a házat, a gazdasági épületeket, a mezőket és az állatokat. A betegeknek néhány csepp vizet itattak, hisztek gyógyító erejében. Az anyák ezzel mosták meg gyermekeiket, hogy megvédjék őket a betegségektől és a gonosz szemtől. A gyermekvállalást tervező nők ezen a napon különleges rituálét hajtottak végre. Hajnalban elmentek a forráshoz vagy a kúthoz, vizet mertek egy agyadzedénybe, és azt a fejük fölé tartva imádkoztak Gábriel arkangyalhoz, hogy ajándékozza meg őket anyasággal. Ezután ezzel a vízzel öntözték a ház körüli virágokat, abban a hitben, hogy ahogy a növények virágoznak, úgy lesznek termékenyek a méhük is. A férfiak, akik hosszú útra indultak vagy veszélyes munkára mentek, feltétlenül megkérték a család idősebb nőtagjainak áldását Gábriel arkangyal napján. Úgy tartották, hogy ez az áldás megvédi az utazót minden veszélytől és segít neki biztonságban hazatérni. A nők kis zsákocskákat vartak az utazó ruhájába, amelyekben az első kévéből származó magvak és egy csipetnyi megszentelt só volt. Az ezen a napon született gyermekeket különösen áldottnak tartották. Szerencsés sorsot, jó egészséget és anyagi jólétet jósoltak nekik. Az ilyen kisbabákat feltétlenül a legközelebbi szombaton keresztelték meg, hogy ne szalasszák el a kedvező időt. Keresztapának és keresztanyának a család köréből a legjámborabb és legjámborabb embereket próbálták kiválasztani. A fiatal lányok ezen a napon jósoltak a jövendőbeliükről. Koszorúkat fontak mezei fűből és virágokból, majd a vízre tették őket, és figyelték, merre úszik a koszorú. Ha a koszorú egyenletesen úszott és nem süllyedt el, az gyors esküvőt jelentett. Ha viszont a helyén forgott vagy elsüllyedt, a lánynak még egy egész évet kellett várnia a boldogságra. Egy másik népszerű jóslás szerint a hajadon lányoknak naplementekor ki kellett állniuk a mezőre, és ezt mondaniuk: Gábriel arkangyal, mutasd meg álmomban, ki lesz a férjem. Ezután 7 roccárat téptek le, és a párnájukra tették. Úgy tartották, hogy ugyanazon az éjszakán biztosan meg fog álmodni leendő férjét. Azok a házas párok, akik meg akarták erősíteni kapcsolatukat, az Arkangyal Gábriel napján egy különleges rituálét hajtottak végre. A férj és a feleség együtt mentek ki a mezőre, ahol a férj levágott egy kalászt, a feleség pedig megvilágította, miközben szerelemről és hűségről szóló szavakat mondott. Ezután a kalászt ketté vágták, és mindketten megtartották a saját felüket a következő évig. Hitték, hogy ez a szertartás megvédi a családot a hűtlenségtől, a veszekedésektől és a válásoktól. A kereskedők ezen a napon mindenképpen különleges rituálékat hajtottak végre, hogy vonzzák a vásárlókat és növeljék a nyereségüket. Megszentelték áruikat, megszórták őket szentelt vízzel, és imádkoztak Gábriel arkangyalhoz, hogy biztosítson nekik tisztességes kereskedelmet és méltányos nyereséget. Úgy tartották, hogy az a kereskedő, aki megszegi ezt a szokást, egy éven belül tönkre mehet. A kézművesek és mesterek is megvolt a maguk hagyománya ezen a napon. A kovácsok megáldották kovácsműhelyeiket, a ácsok a baltákat és fűrészeket, a varrónők a tűket és cérnákat. Minden mester imádkozott a saját védőszentjéhez, de imájában mindenképpen megemlítette Gábriel arkangyalt,
mint minden becsületes munkás mennyei védelmezőjét. Különösen fontosnak tartották a gyermekek viselkedését ezen a szent napon. A szülők szigorúan ügyeltek arra, hogy a kicsik ne csintalankodjanak, ne kiabáljanak oké nélkül, és hallgassanak az idősebbekre. A gyerekeknek tanulságos történeteket meséltek arról, hogyan jutalmazza az arkangyal Gábriel az engedelmes gyerekeket, és hogyan bünteti a engedetleneket. Este az egész család imádkozott, és még a legkisebb gyerekeknek is el kellett mondaniuk legalább néhány szót a mennynek való hálaadásként. Ha a családban volt beteg ember, akkor Gábriel arkangyal napján különleges gyógyító szertartást tartottak. A beteget friss rosszalmával borított ágyra fektették, és gyertyákkal vették körül. Az egész család imádkozott a gyógyulásáért, a legidősebb nő pedig különleges varázsigéket mondott, felszólítva Gábriel arkangyalt, hogy űzze el a betegséget és adja vissza az embernek az egészségét. A gyógyítók és a gyógyítónők ezt a napot tartották a legkedvezőbbnek a gyógynövények gyűjtésére. A december 26-án gyűjtött növények különleges gyógyító erővel rendelkeztek, és még a legsúlyosabb betegségeket is meg tudták gyógyítani. A gyógynövényeket csak napkelte előtt szedték, amíg még harmat volt rajtuk, és árnyékban szárították, hogy megőrizzék mágikus tulajdonságaikat. Az idősek csodálatos történeteket meséltek arról, hogy az arkangyal Gábriel napján igazi csodák történtek. A kiszáradt kutak hirtelen tiszta vízzel teltek meg. A beteg fák zöld lombokkal borultak be, a terméketlen föld pedig bőséges termést hozott. Ezek a történetek generációról generációra öröklődtek, és megerősítették az emberek hitét a mennyei védelmező hatalmában. A fiatal férfiak, akik házasságra készültek, feltétlenül megkérték szüleik áldását Gábriel arkangyal napján. Úgy tartották, hogy az ezen a napon megáldott házasság szilárd, boldog és sok gyermekes lesz. A vőlegény és a mennyasszony szülei megegyeztek az esküvőről, kenyeret és sót cseréltek, és kimondták, hogy gyermekeik az arkangyal védelme alatt egyesülnek. Az özvegyek ezen a napon imádkoztak, hogy az arkangyal Gábriel segítse őket új boldogságot találni, vagy erőt adjon nekik, hogy méltósággal éljék le hátralévő életüket egyedül. Sokan közülük Isten szolgálatának és a felebarátok segítésének szentelték magukat, ezt tekintve hivatásuknak a házastársuk elvesztése után. Különleges szertartások léteztek a ház védelmére a gonosz szellemektől és a tisztátalan erőtől. A háziasszonyok körbejárták a házukat, imádkoztak és szentelt vízzel meghintették a falakat. A bejárati ajtó fölé meggyújtott fűcsomókat akasztottak, a küszöbö alá pedig az első kévéből származó magokat ástak el. Úgy tartották, hogy ez a védelem egész évben hat, és nem engedi a gonoszt behatolni a lakásba. Az emberek hittek abban, hogy az arkangyal Gábriel napján különösen fontos jó cselekedeteket végrehajtani. A gazdagok alamizsnát osztottak a szegényeknek, az egészségesek ápolták a betegeket, a fiatalok segítették az időseket. Úgy tartották, hogy minden jó cselekedet, amelyet ezen a napon végrehajtanak, 10 szokásos jó cselekedetnek számít. Az utazók és a zarándokok igyekeztek éppen ezen a napon megkezdeni vándorlásukat a szent helyek felé. Hittek abban, hogy Gábriel arkangyal kíséri őket útjukon és megvédi őket minden veszélytől. Mielőtt útra keltek, feltétlenül meglátogatták a templomot, gyertyákat gyújtottak az arkangyal ikonja előtt, és kérték áldását az útra. A halászok és vadászok is megvolt a maguk hagyománya ezen a napon. Megszentelték hálóikat, horgászbotjaikat és fegyvereiket, és az arkangyal Gábrielt kérték, hogy gazdag fogást és sikeres vadászatot adjon nekik, de szigorúan betartották azt a szabályt, hogy ne öljenek többet, mint amennyi a családjuk megélhetéséhez szükséges, mert a felesleges kegyetlenséget bűnnek tartották a szent napon. A pásztorok az állataik egészségéért és termékenységéért imádkoztak. Szentelt vízzel meghintették az állatokat, és hajnalban szedett fűvel etették őket. Gábriel arkangyal napján úgy tartották, hogy ez a fű egész évben megvédi az állatokat a betegségektől és a ragadozóktól. A tanárok és a mentorok azért imádkoztak, hogy az arkangyal Gábriel segítse őket tudásuk átadásában tanítványaiknak és méltó emberek nevelésében. Hittek abban,
hogy az arkangyal napján kapott bölcsesség különösen szilárdan gyökerezik a tanítványok elméjében és szívében. A bírák és uralkodók igazságosságot és bölcsességet kértek az arkangyal Gábrieltől a döntéseik meghozatalában. Tudták, hogy cselekedeteik sok ember sorsát befolyásolják, és imádkoztak, hogy ne kövessenek el olyan hibát, amely ártana az ártatlanoknak. A katonák és a hazájuk védelmezői az arkangyal Gábrielt kérték, hogy győzelmet adjon ellenségeik felett és védje meg szülőföldjüket. Hittek abban, hogy a mennyei seregek az arkangyalok vezetésével mellettük harcolnak a gonosz és az igazságtalanság erői ellen. A művészek, zenészek és költők az arkangyal Gábrieltől ígletet kértek olyan művek létrehozásához, amelyek dicsőítik Istent és emelik az emberi lelket. Hittek abban, hogy az arkangyal védelme alatt létrehozott művészet különleges hatással van az emberek szívére. Az orvosok és gyógyítók azért imádkoztak, hogy kezeik különleges gyógyító erőre tegyenek szert, és tudásuk segítségével minél több emberi életet tudjanak megmenteni. Hivatásukat szent szolgálatnak tartották, és Gábriel arkangyaltól segítséget kértek nemes ügyükben. Ezen a napon különösen fontos volt megbocsátani a sérelmeket és bocsánatot kérni azoktól, akiket maguk bántottak. Az emberek hittek abban, hogy a megadás vagy a megkapott bocsánat Gábriel arkangyal napján különleges erővel bír, és jobbá teheti az ember sorsát. Sok családi és szomszédi konfliktus éppen ezen a szent napon oldódott meg. Az idősek nem csak a hagyományokat és szokásokat adták át a fiataloknak, hanem a gyógynövényekről, varázsigékről és gyógyító gyakorlatokról szóló titkos tudást is. Úgy tartották, hogy a Gábriel arkangyal napján átadott tudás különösen jól megmarad és egész életre megmarad az emlékezetben. A terhes nők ezen a napon különleges rituálékat végeztek a leendő gyermek egészségéért. Óramutató járásával megegyező irányban simogatták a hasukat, imádkoztak Gábriel arkangyalhoz, és első őrlésű lisztből sütött kenyeret ettek. Hitték, hogy azok a gyermekek, akiknek anyja betartotta ezeket a szokásokat, egészségesek, okosak és boldogok lesznek. A kertészek és a zöldségtermesztők megáldották a következő évben ültetésre szánt magokat és palántákat. Hitték, hogy a Gábriel arkangyal napján megáldott növények különösen gazdag termést hoznak, és ellenállnak a betegségeknek és a kártevőknek. Az ikonok és egyházi kellékek készítői ezt a napot különösen kedvezőnek tartották a szent képek megalkotásának megkezdéséhez. Hittek abban, hogy a Gábriel arkangyal napján megkezdett ikonok különleges kegyelmi erővel bírnak és csodákat tudnak tenni. A templomok és kápolnák építői igyekeztek az arkangyal Gábriel napján letenni az első követ. Úgy tartották, hogy az ezen a napon alapított szent épületek szilárdak, tartósak és különleges kegyelemmel teltek lesznek. Gábriel arkangyal napja továbbra is az egyik legjelentősebb ünnep a népi naptárban, amely egyesíti magában a mély keresztény spiritualitást és őszeink ősi hagyományait. A hívők meggyőződése szerint a szokások és korlátozások betartása áldást, védelmet és jólétet hoz az egész évre. Ez a szent nap emlékeztet bennünket arra, hogy létezik egy láthatatlan világ, amely tele van isteni szeretettel és törődéssel minden ember iránt, és hogy hitünk és jó cselekedeteink jobbá tehetik életünket. Kedves nézőim, szívből gratulálok mindannyiótoknak ez a fényes és áldott napon, az arkangyal Gábriel napján. Legyen ez a szent ünnep békét, örömöt és isteni kegyelmet hozva otthonaikba. Kívánom, hogy a mennyei védelmező, Gábriel arkangyal szárnyait kiterjessze önök és szeretteik felett, megvédve őket minden bajtól és szerencsétlenségtől. Szívből kívánok önöknek jó egészséget. Legyen testük erős és lelkük rendíthetetlen. Legyen szeretet és megértés a családjaikban, és a gyermekek nevetése töltse be otthonaikat boldogsággal. Hosszú életet kívánok szüleiknek, és fényes jövőt, tele lehetőségekkel és eredményekkel gyermekeiknek. Legyen munkájuk nem csak anyagi jólétet, hanem igazi elégedettséget is hozó. Pihenésük pedig nyugalmat és erőt adjon. Kívánom, hogy minden új nap reménnyel és hálával fogadjon benneteket, és minden este a teljesített kötelesség és a belső harmónia érzésével záruljon. Legyen az arkangyal Gábriel, a mennyei hírnök, aki jó hírt hoz az életetekbe,
új lehetőségeket nyit meg és az igazság és a boldogság útjára vezet. Áldjon meg titeket a mindenható jó egészséggel, anyagi jóléttel és lelki gazdagsággal. Őszintén köszönöm mindannyiótoknak, hogy időt szakítottatok arra, hogy megnézzétek ezt a videót és megismerjétek őszeink csodálatos hagyományait. Figyelmétek és érdeklődésetek a lelki értékek iránt melengeti a szívemet és inspirál új anyagok létrehozására. Köszönöm, hogy megőrzik a hitüket a szívükben, és továbbadják azt a következő generációknak. Köszönöm, hogy nyitottak az ismeretekre, hogy jobbá és értelmesebbé akarják tenni az életüket. Mindannyian hordozzák magukban az isteni fény egy részecskéjét, és büszke vagyok arra, hogy megoszthatom veletek ezt a tudást. Áldásom mindannyiótokra minden jó cselekedetért és jó kezdeményezésért. Imáitok hallgassanak meg, és álmaitok mindenképpen váljanak valóra. Az arkangyal Gábriel őrizzen meg benneteket életetek minden útján, bölcsességet adva a döntések meghozatalában és erőt a nehézségek leküzdésében. Áldom családjaitokat az egység erősségére, gyermekeiteket az engedelmességre és a tanulmányi sikerekre, szüleiteket pedig az egészségre és a hosszú életre. Legyen veletek mindig és mindenhol az isteni kegyelem. Kedves barátaim, ha ez a történet Gábriel arkangyal napjáról megérintette a szíveteket és hasznosnak bizonyult, akkor nagyon hálás leszek, ha lájkoljátok ezt a videót. A támogatásotok a legjobb jutalom számomra, és azt mutatja, hogy ez a téma valóban fontos az emberek számára. Ha még nem iratkoztatok fel csatornánkra, feltétlenül kattintsatok a csengőre, hogy ne maradjatok le az új videókról. Ortodox ünnepekről, népi hagyományokról és spirituális gyakorlatokról. Minden nap érdekes anyagokat készítek nektek, amelyek segítenek jobban megérteni gazdag kultúránkat és megtalálni a harmóniát a modern életben. Kérlek, osszátok meg a kommentekben a gondolataitokat erről az ünnepről. Talán a családotokban vannak különleges hagyományok, amelyek az arkangyal Gábriel napjához kapcsolódnak, vagy vannak csodálatos történeteitek arról, hogyan befolyásolták az ősi szokások az életeteket. Melyik a mai történetek közül tűnt számotokra a legérdekesebbnek? A kommentjeik nem csak a csatorna fejlődését segítik, hanem egy csodálatos közösséget is létrehoznak, amelynek tagjai közös spirituális értékek kötik össze. Tartsuk meg és adjunk át ezeket a gyönyörű hagyományokat gyermekeinknek és unokáinknak.